Üdv mindenkinek, sziasztok! A mai adás igen érdekes lesz, hiszen hoztunk egy amerikai... Mindegyik az. Egy amerikai szörny... a takarítógépes, bocsánat. Csak... Figyelj, az egyik legjobb adás az utóbbi időben. Amikor ezt látjátok, akkor ez hónapokkal ezelőtt volt, de örülök, hogy itt vannak velem az urak. Tehát lesz egy csodálatos amerikai autó, meg egy nagyon komoly német az SUV kategóriában. Híres amerikai gyártóként. Most láttok egy kis reklámot, és már is folytatjuk az adást. Ne érd be kevesebbel, használd te is azt, amit Bútor Róbert. Kérd az olajcserét szerelőttől Eneosszal. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Digitális tartalomszolgáltatás az Xperion-tól. Na, vicces fiúk! Ki van felkészülve a Toyotából? Mert én annyit tudok az FJ-ről, hogy szerintem egy nem méltán kiemelt autó, főleg Európában nem. Ugye nekem van egy szerencsés helyzetem, hogy Nagy Ádám barátunknak volt ilyen, amiből épített versenyautót, és az életben nem versenyzett vele, de nagyon menő versenyautó lett, ugye a komoly Budapest-Bamako autót akart építetni, ami sikerült is, és talán egyszer elment vele Tunéziába. Jó, sikerült. Kirándulni, megkérdezt. Viszont azzal már ilyen versenyautók korában is mentem azzal a kocsival, és menő volt, de hogy ez utcára is kint Amerikában egy nagyon szeretett modell, pontosan azért, mert hogy egy ilyen csótányhoz konvergál. Hát figyelj, egyrészt tudom, hogy Csabinak is ez egy becsípődése volt egy időszakban, másrészt én is ugye, hogy mondjam, ez egy annyira furcsa jövevény volt a Toyota kínálatában, hogy szerintem ez így, aki autós újságíró volt, mind utána nézett, hogy mi az Isten lehet ez. Ami... Ez nem hipster, erre szerintem már nincs is szó. Figyelj, akkor volt egy ilyen új irányzat, most nem emlékszem pontosan, hogy hívták, de tudod, ez a retro, a futurisztikussal így ötvözve. Ugye volt akkor egy csomó ilyen kijött Chryslerből is ilyen modellek, tehát hogy minden így megvariáltak, és ugye ez egy tanulmányautó volt, amire azt hiszem még a tanulmányautó tervezés is azt gondolt, hogy jó poén, de hogy úgyse fog utcára kikerülni, és egyszer valaki egy ilyen betépett Toyotás buli végén, mikor azt gondolták, hogy a Corolla és a... Igen. Szigorúan. Igen, a Corolla és a nem tudom mi után már csináljunk már valami izgalmasat, mi legyen. Hagyjuk jóvá ezt a projektet. Tehát, tényleg ezért egy Auris, igen. Camry, FJ. Tehát hogy? Hát ugye FJ-nek ugye van a FJ40, az a őskori, ami igen. Ugye egy nagyon kemény Jeep másolat. Jó, de azért az meg egy ilyen baltával faragott ilyen Igen, de például az elején az a műanyagbetét, ugye az egy az egybe az. Igen. Tehát, hogy vannak elemek, amik, de ugye az egész autó mégiscsak egy ilyen, nem tudom minek nevezni. Tehát maga ez az ajtó megoldás, ami Csabinak tetszik, mert ugye az i3-asban is ilyen van, de szerintem totálisan nem praktikus. Tehát, hogy ettől függetlenül azt gondolom, hogy egy kult autó lett, és ahogy nézegettem, pont tegnap este ránéztem ilyen árakra, tehát hogy hát ennek is elszáll. Azt a durva. Pedig, és a mai napig gyártják? Abszolút. Pedig egyébként... Nem átlennek a gyártása? Hát még láttam, hogy 22-est. Úristen. Figyelj, technikailag pedig hát nem egy csapásmérő, és akkor finoman fogalmaztam, ugye? Hát egy motor, ugye ebből látszik, hogy amerikai piacra szánták, meg az is, hogy ugye ők se tudták, hogy ez mekkora hogy ez egy projekt lesz. Komoly ötlet. Igen, ugye az első 2 évben azt hiszem ilyen 50 000 felett elment, tehát onnan emlékszem, mert akkor ugye megnéztem. Utána meg ez szépen elindult lefele, de hogy igen, tehát nem vették komolyan, egy felszereltség egy motorral. Igaz, az a motor ugye az évek alatt szépen, ugye 2005 óta van a kocsi, szépen ugye erősödött, mert ez, hogy sima VVT-i volt benne, aztán dual VVT-i, és akkor így mentünk felfele, de ez egy 4 literes V6-os motor, tehát hogy, de azt gondolom, ez meg pont elég bele. Amerikában még szerintem még azt is mondják, hogy kicsi. Tehát, hogy... Egy masszívüket. Igen, hát ott tudod, ott a Hemi motor, ami az alap, és ott utána kezdődik a... Ami egyébként az Exact kocsival kapcsolatban még érdekes, hogy azt mondta Csik Norbi barátunk, mert ugye ő hozta, tehát hogy ez is egy használt autó és eladó nála, hogy amerikai autó, tehát nem ide rendelték, hanem Amerikából hozták, és hogy minden eredeti. Igen. Tehát semmilyen nincs fújva, és minden még hozzáérintésmentes eredeti. Nyilván vannak rajta olyan kiegészítők, ami nem így jött ki a gyárból. Igen, ugye van hozzá csomóféle offroad csomag, meg ugye a TRD, tehát a Toyota Racing Development, az nagyon sok mindent fejlett hozzá. Bizonyos időszakban lehetett még kompresszorkittet is kapni hozzá, mint gyári Toyotás. Mondjuk kellett is. Igen, hát igen, de hogy tényleg egyébként maga az autó is szerintem onnan híres azóta, hogy nagyon keményen bírja is a strapát. Plusz ugye ezeket, ha a TRD-s plusz erősítéseket megveszed hozzá, akkor meg tényleg egy atomterepjáró. Más kérdés, hogy nem annak néz ki.
Csabi, Jani említette, hogy szereted ezeket az autókat, és hogy ez az Exact kocsi is régen azért vagy régebben volt kedvenced. Hogy állsz hozzá most, hogy mehetünk vele? Mikor láttam a listát, hogy miből lehet választani, én is mondtam, hogy ezt, mert hogy kíváncsi vagyok rá. Nekünk ugye volt egy időszak, amikor Szaúd-Arábiában is tevékenykedtünk, versenypálya környékén, és ugye a szaudi meg az amerikai autópiac nagyban átfedéssel van, tehát ugyanazokat a modelleket is kínálják, és ott például nagyon sokat láttam ebből, és tök jól nézett ki olyan szempontból, hogy tényleg ez egy különlegesség ezzel az ilyen áll-háromajtós kialakítás, de mégis egy ilyen nagy böszme terepjáró, de azért mégse akkora nagyon nagy böszme, mondjuk itt a Macan mellett egy picit kontrasztos, hogy azért mégis nagy. Lényeg az, hogy tetszett kifejezetten, és egy menő autónak tartottam akkor tájt is, de sose volt hozzá szerencsénk. Ott a Közel-Keleten szívesen jártam volna ilyennel, mert ugye azért biztonságot sugal ez a guruló atombunker, úgyhogy én azért is vagyok rá nagyon kíváncsi. Plusz azért jó hangja van, mégiscsak egy V6-os motor, még ha nem is egy erős fajta. Egyébként ez a konkrét autó kéziváltós. Igen, volt kéziváltós, meg automata is, úgyhogy így főleg, hogyha amerikai modell. Ugye nyilván ezek a kiegészítők rajta, a snorker, meg a jövőbe látó lámpa, meg nem tudom milyen. Ezek nem gyári tartozékok, ezek már valamelyik tulajdonosnak így a egyéb perverziói, de egyébként tök vagányul néz ki vele. A tükörbe a fény, meg ugye a széria. Az viszont széria. Meg ugye annyira meredeken áll a szélvédő, mint a régi Figyelj, mint egy minibe majdnem. Igen, és ugye emiatt, ugye, mivel meredek, de nem túl magas, 3 ablaktörlőlapát kell. Igen, mert ugye nem tudott volna 2 ekkorát. Én egyébként a viszonylag nagyméretű és mereven 90 fokba álló tükörről rögtön ez jutott eszembe, hogy ha rendőr megállít, az arcba tudod verni, hogyha közel parkolt hozzá, nem? Pif, pont levered a rendőrt. Szerintem tök vagány. Imádjuk. Tehát ez egy kult autó teljesen. Bárcsak ilyen kis karakterek. A teljesítményére kevéssé vagyunk kíváncsiak a pályán, de imádjuk. Megyek. Menj. Ennyire akarja vezetni. Nem melegítem el a gumit. Szerintem nincs értelme. A jó Cooper Tire van rajta egyébként. Igen. Egy ilyen... Melegítőkör. Nem érzem, hogy kell a murvakeréknek. Jó. Viszont nagyon jó hangja is lesz egyébként, amikor hozták, akkor hallottam, hogy... Alapvetően ugye nem vezettem én se ilyet, de akinek volt, vagy meg ugye beszéltem, mindenki agyon dicséri. Tehát persze van egy enyém hangulata, meg egy Land Cruiserhez képest nem praktikus, egyébként majdnem akkora, mint egy Land Cruiser, főleg az azonos generációból. Ugye ez a Prado alváz, ami annó volt. Hát a rövidebb, igen. Igen. Tehát, hogy alapvetően nem egy praktikus, de viszont egy annyira kult autó, tehát szerintem ezt, ha így elkap a csí, akkor utána nem akarsz bele. Én vezettem, mondom, széria állapotban is Ádámét, meg amikor versenyautó lett belőle, és abszolút élmény volt. Egyébként úgy vágynék rá, hogy még egy csomó ilyen autó legyen. Tehát ami ennyire más. Szoktuk mondani egyébként, hogy ezekben még van mit szeretni. Igen. Tehát megosztó, lehet, hogy valakinek nagyon nem tetszik, nyilván nekünk ezek szerint mindhármunknak tetszik, de hogy egyre több olyan autó van azért a piacon, amiben már nincs mit szeretni, mert már csak egy doboz, ami elvisz A-ból B-be, tehát egy használati tárgy. Ezek meg még ilyen szerethető valamik. Igen. Nekem egyébként, külsőleg nem tetszik, tehát nem tartom egy Nekem még úgy is tetszik, képzeld el. Nekem nem tetszik, de annyira maga az a projekt, hogy ezt megmerték csinálni, ezek nekem mindig azt tetszik bármelyik márkánál, amelyik egy ekkorát megmer húzni. Akkor ez olyan, mint Geronazzo Mária. Nem szép, de tudja. nem szép. László megröhögött a kamerát. És ugye nem ez lesz a Toyota legnépszerűbb terméke a világon. És nem is a leggyorsabb? Igen. Figyelj, felfújta, meg is nyikkant a murvakerék. Igen. Cserébe lehet, hogy a kuplungot azt letette oda oldalra valahova. Hű. De igazán azt a hangot hozza, amit az összes ilyen murvakerekes, amivel mentünk már itt, főleg ugye a side by side, azok voltak, így üvöltött rajta a gumi. Valaki ott hátul locsol. Igen, hát lehet kérni egy mosást is menet dolgoznak az ügyeken. Igen, valaki nem tudná, itt a Kapucstingen nagy átalakítások vannak. Igen. Még komolyabb lesz a rally crossos. Gyakorlatilag bármikor, mikor jövünk, egy új pályát látunk, nem? Igen. Hát a mi nyomvonalunk megmarad a nyomvonalunk. De minden máshoz még hozzáfűznek egy kicsit. Figyelj, jó hangja van, és nem néz ki rosszul. Ezt akartam mondani, milyen jó motor van. Igen. Azért
bal első kerékpár füstöl. Igen, az összes diffi az jól működik, mert kéken ugye füstöl. ezekben alapvetően az első diffit azt úgy oldották meg, hogy volt egy ilyen, nem mondom milyen nevűrendszer, ami ugye azt csinálja, hogy fékezgeti az első kereket, mert ugye nem akarták, hogy ilyen vezethetetlen autó legyen, mert ők is tudták, hogy alapvetően divatterméknek fogják megvenni az amerikaiak, nem azért, hogy felmásztanak vele a hegyre. Igen. Úgyhogy hátul van benne rendes diffi. És egyébként az átmeneti sebessége a egyenes végén az 89 volt, ami önmagában egyáltalán nem tűnik rossznak. Hát főleg úgy, hogy a kerék. Nem egy sokkal történt. De nem is dűlöngél annyira, mint vártam. Nem. Hű. Lehet, hogy fékezgette a kereket, csak nem sikerül, nem? Időmérés első kör, 1 perc, 393 ezer. Összidő, 1 perc, 54,196. Azért, hogy nem sikerült 1 perc alá bemenni, Az hagyján, de hogy a legrosszabb Toyotánk is egy Land Cruiser 56-54, de tehát egy 4-et még kap attól is. Hát a terepgumi szerintem. Hát a terepgumi az nem sokat segít, igen, azon legalább valamennyire utcai volt. Nagyon jó illata van. Jelezte, hogy megjött. Ja. A hajó kikötött. Ugye azt nem mondtuk, hogy hátul merevhidas, elő meg ez egy 2-es keresztvágókaros futómű van. Turista hajó megérkezett. Szerintem azért is emeli el, és azért tekeri meg kéken. Figyelj, nagyon jól néztél ki, nagyon jó hangja volt, időnként kék füstöt láttunk a bal elejéből, ugye kigyorsításon. Az időeredmény az nem trollacélos. Nem erős. 1 perc 00 és 393 ezred, ami hát a legrosszabb Toyotánknál, ami egy Land Cruiser 56-54, még annál is egy 4 másodperccel lassabb, de nyilván ez köszönhető a kerekének. Inkább az élményre vagyunk kíváncsiak, mint arra, hogy mennyire gyorsan mentél. Egyébként nagyon vicces az élmény, tényleg, mintha egy ilyen hajót próbálnál lavírozni. Ugye kigyorsítani azért nem lehet, mert hogy elemeli magát, így meg kell próbálni finom visszarakni, és akkor megtapad, és akkor elindul, de egyébként meg csak pörgeti az ív belső kerekét. Lehet, hogy másik hajtásmódot kell használni, vagy hátsó diffit bezárni, nem tudom, de egyébként nagyon vicces az egész, ahogy 3D-ben mozog a karosszéria össze-vissza. Motorerő? Motorerő nem rossz, tehát nem tépi fel az aszfaltot, bár hát pörög a kerék. Nagyon kellemes hangja van, úgy semmi váratlan nem csinál. Ugye egyébként nagyon vicces, hogy mosolyogtam benne, de azért úgy kell gépészkedni, a kormány se az a precíziós, illeszgetős, úgyhogy jó pofa. De szerintem ugye ezzel a tempóval a földúton is tud menni. Majdnem biztos. Ez a side-by-side-os feeling, nem? Igen. Csak nehezebb. Szerintem ez egy nagyon pont eltalált konstrukció olyan szempontból, hogy ez a motorerő, ez tökéletesen passzol az autóhoz. Hát nem sok, nem kevés, nem, de erre viszont pont jó, és így, hogy azért 6 henger, kellemes hangja van, váltó az szépen működik, mondjuk hosszúak az áttételek, tehát az ömmel 2-esbe mentem, itt 3-ast kínáltam neki, de egyébként lehetne egy picivel rövidebb az áttétel. De pont a Csík Norbi mondta, hogy idefele autópályán is olyan kényelmesen hasított a megedegedett tempó környékén, hogy... Mert valószínűleg arra is van kifejlesztve egyébként, hogy Amerikában 65 mérföldre menjél, reggeltől estig. Igen, bármeddig. Igen, és valószínűleg a váltó áttételre is inkább erre figyeltek oda, mert pont meg egyébként persze van benne külön terepváltó, tehát lehet rövidebbet használni, meg van diffizár, meg mindenféle, úgyhogy nagyon, nagyon kis vicces gép. Szerintem nagyon mókás. De tényleg, ez hogy kerülhetett ki, mint Toyota? És tényleg, ki lehetett a Toyotánál, aki erre rábólintott? Bár végül is ott van most már 86-nak hívják, vagy most éppen minek hívják? GT86, igen. Az se egy racionális autó. Nem. Tehát azért van remény, de hát hol vagyunk? Bár Supra is van. Épp akartam, hogy hol vagyunk a Suprától, de végül is van Supra. Van, de hát az már nem az a Supra, ami van. Hát nem, de attól még a nevet további. Valami presztízs, igen. Attól még az is egy sportautó. Ez igaz. Nem is rossz.
Igen, csak egy ennyire nem hétköznapi járművet gyártani már, szerintem nagyon kevés márka fogja ezt már megengedni magának. Hát sajnos egyre kevésbé, pedig azért, ha megnézed, egy érdekes irányzatot ismertek föl nagyon korán, hogy a emberek meg a világ így a SUV-ok és a emelt hasmagasság felé mennek, de ugyanakkor a kupés vonalvezetés is megmegy, és ez a háromajtós, ilyen kupésított, de mégis terepjáró. Tudod, ki próbálkozott meg szerintem most ennek a picit másolatával? Azért a Mazda, az MX-30-al, ugye a villanyautójuk, az hasonló, kisebb, igen, de hasonló. Hát meg ugye az Evoque is végül is valamilyen szinten, ugye a háromajtós Evoque. Igen, az is hasonló szerűség, csak az egy kifinomultabb megoldás. Ugye az nyilván nem terepjáró, ez terepjáró. Igen. Hát igen, az MX-30 meg aztán egyáltalán. Az meg végképp nem, az meg városi. Az egy városi bocka. Igen. De szerintem egy üde szín volt, még így feketén is. Így. Nézd meg, azt is kitalálták ma abban az időben, hogy a kétszínű dizájn is milyen jó. Ugye igen, a tetó meg a tükör, Sok olyan apróság el van benne rejtve egyébként, ami azért előremutató volt nagyon. Itt nem minden Corollában látunk. Nem. Időmérés első kör, 1 perc, 692 000. Összidő, 1 perc, 54,687. Ezzel azért meg lehet úgy érkezni, úgy nem? Meg az van, hogy ezzel nem nézel ki rosszul a bevásárlóközpontban sem, de a szórakoztatóipari egység előtt is le lehet mondani szerintem. Nem, mert ez más. Amikor így finoman rányítod a Ferrarira az ajtót, szerintem nincs az a probléma, nem? Nem nyitod rá, mert ez fölötte van. Átnyitod fölötte, igen, ebben igazad van. János minimális hátránnyal, egészen pontosan 3/10 haladtál, a második körön pedig még 2/10, tehát maradtunk ennél az 1 perc 3:93-nál, és belenéztem a listába, a méltán népszerű és fiatalabb korunkat idéző Nissan Navarra, nem tudom, emlékszik arra valaki, amikor a barátunk ugye keresztül ment a pályán. Minden ilyen emlékszem. Megmondom őszintén, vaciláltam. Egyébként én nem vaciláltam, hanem majdnem úgy döntött az autó, hogy megcsinálja. Tényleg? Annyira furcsa tényleg ez a emelés, meg ugye az off-road set, ami ebben pluszban benne van, ez, hogy mondjam, tényleg nem használ neki, hogy a kanyarokat úgy szeresse bevenni. Szóval méltán népszerű Navarránknál egyébként 1,5 gyorsabb volt a kör, pedig hát nagyjából vele lehet összemérni, azon volt még ilyen kulakerék, úgyhogy már bocsánat. Kulakerék, ez terepre való. Igen. Azért mondom, én gondolkoztam a rallycrossos nyomvonalon, csak ott egy bácsi még locsolászott, és minden mondom... Milyen volt János gyorsan? Ugye, egy zseniális autó szerintem. Tehát abszolút nem ide tervezték, de amit így az egész ügy üzen, az szerintem egy nagyon jó dolog. Meg mikor beleültem, és akkor nézegettem amit mondtam, rendszer, ez az átrák nevezető, és úgy van, hogy a diffit zárhatod, az átrákot lehet kikapcsolni, meg a mély nyomot. Tehát ez a logikus kombináció. Hát, szól a kocsi? Igen. Tehát ez egy jó. Mondom, hogy na hát akkor lehet, hogy zenét kéne inkább hallgatni, de egyébként tök sejmesen szól benne a motor, az tök jó. Tényleg ez, hogy ilyen, és a fékezésnél is, a kanyarba fékezel, akkor így bebicskázik, és a bizonyos kerekek így megrángatják. Tehát, hogy... Te mondtad, hogy side by side-at, abszolút. Igen, hát de az azért ennél jobban fordul egy picivel, meg nem riggy be. Egyébként utána néztél, ha jól emlékszem, hogy azért használt autóba se olcsó már. Igen. Hát ugye egy jobb fajta, szerintem egy ilyen, ez simán ilyen 10-es fölött van, az újak meg, ami meg főleg ilyen TRD csomag, az meg 20 fölött is tud lenni. Tehát, hogy szerintem a 10-20-ig sávban van, attól függ, hogy milyen állapotú, milyen futás teljesítmény és milyen plusz csomag van rajta, mert azért viszonylag kevés, ami tök szériában megmaradt. Tehát általában így megemelik, terepgumi, kicsi fellépő, tehát hogy minden ilyen őrültséget kitalálnak. Egyébként ami tök érdekes, amikor beül az ember, hogy hiába ilyen magas maga a karosszéria, de az ülés viszont tök alacsonyan van. Tehát nem ülsz föl annyival följebb, hanem mintha csak így becsúsztatnád a fenekebe. Viszont annyira széles, meg minden nem tudom, az aránya, hogy olyan, mint a Hummerbe ülnél. Egyébként, ha megnézed a körvonala is egy kicsit. A Hummerben nincs ennyi hely. Igen, tehát ott ebbe az óriás középkonzol, az utas az messze van, így egy pacsit tudtok adni, de egyébként... Tehát szerintem ez kicsit ilyen fricskát mutathat a Hummereknek is, tehát ott Amerikában, mert ez kicsit másképp oldották. Tudom, csak hogy azért a felépítés olyan hasonló, markáns a megjelenés, de maga az egész meg teljesen más. Pici szünet, és már is jövünk vissza Makánnal. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra.
Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Már is visszatértünk, és megint Jánoshoz kell... Igen, már is... Eszembe jutott valami, most látva a csörlőt, egyszer csináljunk már olyat, hogy valamennyi idő alatt csörlőzzük oda az autót, mondjuk a rajtlámpához. Ez ugyanolyan jó ötlet, mint a takarítógép. Nem én fogok be, addig elmegyek kávézni. 1-2 hét, tehát elkezdjük egyik vasárnap, és 2-3 vasárnapig. Nem, én már csörlőztem rendes terepjárót, azért nem a lassú. Olyat is csörlőztem, unokatestvéremnek volt, hogy a váltóra volt ráhajtva a kihajtás, tehát hogy váltogattál, akkor úgy... Így egy kibelezett 126-os Fiatot is rákötetnek egy GT3-as Porsche-ra, és akkor rohadt gyorsan menne, az meg elvonta. Egyébként az is vicces lenne. Ugye? Na, Porsche Macan, ami már egyébként volt, és ha jól tudom, a tulaj azért hozta, mert szeretné megmutatni, hogy a 2 literes turbónál ennek jobbat kellene mennie. Alapvetően igen, de ugye alapvetően a Porsche tudó az Csabi, biztos többet tud róla, ez már a 3.6 biturbo. Ugye, ami főleg érdekes a sztoriában, hogy ugye Csík Norbi hozta azt az autót, ezt meg Csík Norbiék hozták neki. Aha. Tehát, hogy egy ilyen... és de ez így tök véletlen, nem? Igen, véletlen, igen, de itt találkoztak, úgyhogy tök vicces a sztori. Nézte az adásunkat, látta, hogy mennyire szerettünk volna egy ilyet kipróbálni, és akkor azt mondta, hogy hát akkor legyen, viszont ahogy megjelent itt reggel, mondta, hogy még szűz az autó, hogy néztem rá, hogy milyen szűz, hát pályaszűz, tehát versenypályán sose járt. Jó, hát ez nem számít. Igen, és mondtam, hogy az igazából csak úgy kicsit megmelegíti. Ez egy ilyen hegyi felfutó. Hát nem, de hát itt azért nagy csodák nincsenek. Ugye a gumiválasztás is azért ilyen, meg a felni is, mert ő is azért inkább a magyar kevésbé utakra készült. És 19-es. Igen, és azt mondja, hogy ezzel lehet úgy, hogy kultúráltam, mert ugye a nagyobb kereke is lehetne, de akkor ugye azért a vidéki rosszabb minőségű utakon nagyjából szétrántnád a lelkedet, úgyhogy ez egy jó kombó. Ami még szintén sztori hozzá, hogy ezt azt már valószínűleg el is mondtam régebben valamelyik adásunkban, de most is elmondom, hogy mikor voltam a Cayenne e-hibridnek a bemutatóján, ugye akkor az egyik főtervező azt mondta, hogy ez. Tehát, hogy kérdeztem tőle, hogy melyik a legjobb szabadidőautó, mert ő az SUV részlegben az egyik fő fejlesztő mérnök volt, és mondta, hogy ez. Tehát, hogy neki is az van, hiába az új, neki is ez van. Tehát ezeket jó vezetni, meg minden ebben olyan, amit ő szerintem akkor még Cayenne Turbo GT nem volt. Nem, de az ugye nem a lóerőre ment rá, hanem igen. A vezetési élményre. Hát abban mondjuk az nagyon durva. Igen, de mindegy. Yeah. Macanból ugye folyamatos faceliftek voltak, de ugye végül is azért ez egy típus, csak folyamatosan ilyen különböző megújítások voltak. Ez a turbo, ami a legerősebbnek számított, abból a performance csomaggal ellátott, ami még egy extra teljesítmény, mert ekkortájt a turbo 400 lóerős volt, de ez már 440 lóerős, meg még egy kicsit sportosabb széria, a légrugózás benne, elől nagyobb fékek, tehát ugye a Porsche-nak megfelelően a performance csomag nem az, hogy még egy kis turbonyomás, hanem minden át van gondolva. Most a legújabb aktuális verzióban már nincsen turbo, most a GTS a csúcs a facelift után, amely végülis teljesítményben egyébként ugyanitt van, ez a 440 lóerő, de az már egy másik motor, mert az már a 2.9-es V6-os, ez még a 3.6-os V6-os, úgyhogy hiába a teljesítmény szerint ugyanaz, az egy picit más már, és korábban ódákat zengtek róla, tehát hogy nem véletlen ez volt a leges-leges legsportosabb a saját kategóriájában, úgyhogy igen, a kis 4 hengeres 2 literesen mentünk itt, és az is jó móka volt. 49.671, most néztem meg, tehát az önmagában kimondva is egy nagyon jó idő, és ezt még alul fogja múlni elméletileg azért. Igen, hát itt a gumi, ugye nyilvánvalóan a tulaj mondta, hogy ő direkt ezzel választotta, hogy amit a Jani is mondta, hogy a legkisebb, ami kapható rá felni, ugye ha megnézzük az első féknyerget, féktárcsát, ott már sok hely nincsen igen, a felni és a fék között, tehát ez a legkisebb, alapvetően térre raknak rá 19-eset, nyárra ennél sokkal nagyobb kereket, 20-as, 21-es is elmegy rajta, sokkal kisebb oldalfallal és sportosabb jellegű gumik, ugye ez egy Michelin de Latitude sport, tehát hogy ilyen terepjárós, sportos, de azért nem egy olyan sportgumi, szóval az lehet egy picit, ami visszafogja, de nagyon kíváncsi leszek rá, úgyhogy közúton használni tuti, hogy ez a legjobb kombináció ilyen szempontból, hogy Magyarországon ez nem veri szét az autót. Játszátok le, és akkor ezt azért majd melegítjük is.
Csabi döntés? Megyek akkor. Menjél, akkor egyet melegítsél, jó? Jó. Ennek a belseje is annyira szép. Szép, nagyon. Nem csak az a szín, hanem szeretem ezt az elrendezést. Egyébként a szabadidő autók között is ilyen top 5-be van az a 49-es idő. Ugye Tehát, az, hogy ugye egy... könnyű, mert ugye a 4 literes vagy a 4 hengeres motor még könnyebb. És viszont nagyon jól kanyarodott, arra emlékszem, hogy annyira kis kezes. Azon nagy felni volt, és tudom, hogy de az ilyen meglepően jó eredmény volt. Igen. Meg meglepően halálra dicsértétek egyébként, igen. Én nem lepődtem meg, mert ugye sejtettem, ha egy Porsche ilyen fejlesztőmérnök azt mondja, hogy a régebbiükből azokat kell választani, akkor sejtettem, hogy valami turpisság van ott, de valóban inkább a teljesítményéhez képest meglepő, hogy ebből látszik, hogy nagyon jól kanyarodott. Igen. Hát ebből látszik, hogy azért a Stuttgartban nem szaroznak, tehát hogy sokat dolgoznak vele, hogy van olyan modelljük, amik nem... Ami nem adta annyira ki, igen, de hogy például látva a Panamera adást is, ha valaki még nem nézte meg, azt... Jó, de az egy kicsit leélt volt. Ja, vagy a hibridre gondolok. Ja, hibrid. Jézus, azt nézzétek vissza. Ott rendesen nem jutottunk szóhoz. Nem jutottunk szóhoz. És ugye ez a leggyengébb volt. Így van. Tehát, hogy ott is a gyenge is már olyat megy, hogy... Az zöldrendszámos megrúgta itt a pályát egy picit, igen. Azóta nézegetem is, hogy majd egyszer, ha sok pénzem lesz, és ezek meg már úgy kicsit öregednek. Hidd el, én az első szériás nézem még, amikor már egy ilyen lehasznált verziót, mert nekem az is annyira tetszett annó. Érdekes, nekem a második generációs Panamera sokkal jobban tetszik. Tényleg? Aha. Nekem valamire a hátulja, ami ugye a design lett az új egybecsík mindenen. Igen, az furcsa. Az ilyen, vagy tetszik valakinek, vagy nem az erős megosztó. Nekem az első szériás purutja 2010-es valami. Nekem meg ezek érdekes Macanban, meg ezek a régebbiek tetszenek jobban. Igen, kicsit szép autó. Letisztult az egész kívül-belül olyan rend. Nagyon kíváncsi leszek, mert így kimondva, hogy 49 elejét várunk, vagy valami ilyesmit, azért az... Ó, hangja van a távolból is. Be is lehet tudod kapcsolgatni, Sport plusz, van benne rajtaautomatika, ESP-t tudsz kikapcsolni, mindent is. Ahhoz képest, hogy egy ilyen anyukának a gyereket elvinni az óviba. Igen, a hivatalosan arra van, igen. Kis hogy röfög a... Mondom én. És hogyha még ezt felfújja a rajtprogramra, Csabi, akkor itt azért lesz hangerő. Volt rajtprogram, igazad? El is ment onnan. Figyelj, az FJ-el az első kör végén mentetek 89-szer, itt a rajtból 82-vel ment át a mérőponton, úgyhogy lehet, hogy lesz baj. A harmadik kanyarban volt egy kis belső kerékfüstölés, nagyobb fékezéssel. Amikor rajtprogrammal indulsz el ilyen hanggal egy SUV-val, de tényleg egy olyan autóval, amit a mamának terveztek, hogy az Olival pont jó megállni a oda előtt, hogy azért az nekem így agyban teljesen összeegyeztethetetlen. Nekem az első ilyen, amikor ugye legelőször hoztunk ilyen nagyon erős SUV-t, X5-en. X5-en, igen. És meggyőztük egymást, hogy ezzel itt nem lehet gyorsan menni. Hát rendesen kiúztatta. Ott is csúszik, mert hát ott hiányzik, hogy egy picvel jobb gumi legyen rajta. Igen. És 114 az átmeneti sebesség, ami egyébként összességében is nagyon jónak számít, így az elmúlt forgatásokat végig gondolva. Azért 110 fölött kevés autóval tudtok itt átmenni. Ugye az, hogy milyen adás, hogy mind a kettőt úgy megvennéd, nem? Egyébként nagyon sok ilyen adásunk van. Igen. Nagyon sok ilyen adásunk van, és rendesen a nézők már röhögnek rajta, hogy erről beszélgetünk, és mindig megkérdezik az élő műsor végén, hogy mi lett a deal vége, megvettük-e? Legutóbb egyébként az egyik Volvo ment le mostanában, és akkor a Volvo-ra is rá akarta alkudni. Rendesen kapja az üzemanyagot is, ahogy látom hátul. Igen. Na hát, tippelj! Hát, 47 fél. Micsoda? 8. 48,790. Nem olyan rossz az. 1 perc, 32,481. 48,7, konkrétan pont a Macan Turbo előtt van a Porsche-k között. 1/10 van Boxster S mögött. És ugye, hát 9/10 gyorsabb, mint a Macan.
Ha belemegyek a szabadidőautókba mondjuk, ott pedig második, csak az X6M Competition veri meg. A Touareg Biturbónál gyorsabb 1/10-del. X5M az hol lett? Bocsánat, az nincs benne a listában. Az eltűnt. Igen, az eltűnt a listából. Az is az. De hát akkor is azért ez a 48 héttel, jó Isten. Igen, az. Nagy abszolútban 180. Hát ilyen Nissan 370Z. Vizeli, Lada VFTS. Jó, az. Insignia GSI. 9/10-del gyorsabb, mint a 2 literes, 48,791. Elképesztően jó látvány volt, ahogy rajtprogrammal elindultál meg, ahogy itt 4 kerékkel kicsúsztál, milyen az élmény? Nagyon jó. Tényleg tök szuper, amit kb. Várni lehet az autótól, szerintem azt hozza. Az egyértelmű, hogy nem ez a legoptimálisabb erre a használatra a gumiméretet illetően, tehát biztos vagyok benne, hogy az autó ennél többet tudna még kanyarokba, meg tapadásilag. Ez így limitálja egy icipicit. Viszont élménynek így is fantasztikus, tök jó mozog az autó, úgyhogy nagyon kellemes. Az érdekes, hogy hiába hagytam automatába, néha, ha 2-est hagyja picit beledadogni, és akkor utána váltja el a 3-ast. Ez nagyon érdekes, ezt többször megfigyeltem, aztán csinálja gyorsan a dolgát, csak ott egy icipici torpanás volt. Egyébként nagyon szépen mozog, tehát lehet, hogy légrugós, de akkor egy légrugónak ilyennek kell lenni, mert nem a teljes zacskó feeling, hanem pont úgy van az autó az úton, ahogy azt elképzeled, és ha most idézőjelbe becsukod a szemed, nyilván ne tedd, de akkor nem az jut eszedbe, hogy egy ilyen kis SUV-ban ülsz, hanem teljesen más feelinget ad. Van hangja, kicsit puffog, durog, tök jó. Nézegettem az alaplistát, megtaláltam Janinak az X5M-et, amire utaltunk, miközben te mentél, annál 1,5-tizeddel gyorsabb, de az i30-en 275 lóerős változatát is megveri 1/10-del, de megveri a nem olyan régen tesztelt Giulia 2 liter Velocét, ami ugyan összkerekes volt, azt 2/10-del, úgyhogy elég masszív. Tehát én azt gondolom, hogy SUV-ban tényleg az abszolút második helyen áll, ami azért elég látványos. Ami még tök érdekes, hogy ezen a rövid idő alatt is érzed, hogy az a Porsche érzés megvan benned, hogy igaz, hogy megvan a teljesítmény, de annyira ott van az úton, és annyira tudod, hogy mire számíts tőle, hogy nincs kétséged benne. Tehát, hogy egyből a bizalmat azonnal megtalálod az autóval, mert érzed, hogy annyira egybe van, és nem csak az, hogy nagyon megy előre, aztán majd, hogy mi lesz a kanyarnál, féknél, a fene se tudja, hanem adja magát, hogy bizalmat sugároz, hogy ez egybe van, és megcsinál mindent. János. A tapadási szint nem az, mint amit elképzelsz. Nagyon meglepően. Nekem nagyon tetszik az eredmény. Én azt gondoltam alapból, hogy csak ilyen 49 elejét várhatunk, de azért az a 48 hét az egy nagyon szép eredmény. Én tudtam, hogy ez egy elképesztően jó autó, úgyhogy engem nem lep meg. Én a gumiktól tartottam egy picit, mert ennek a guminak nem az az erőssége, hogy kifejezetten jól tapadjon. 2 körön, egy körön egyébként megveri a legjobb amerikai autónkat, ugye a Cabrio Mustangot, az 5 literes, de 2 körön 1/10-re van az M440i X-Drive-tól, amit azt egyébként nagyon dicsértünk autót, és nagyon szerettétek, egyetlen 10-re van 2 körön lemaradva. Tehát ez egy nagyon-nagyon jó idő. Megveri 2 körön az M550D-t. Tehát... Méltó a logóra. Méltó a logóra, igen, azt kell mondani, hogy ez igen. Igen. Tényleg tudja a dolgát. Majd még egy Cayenne Turbo GT-t megpróbálunk valakitől beszerezni. Hozzatok bármit. Mert az egy csapásmérő. Olyan szép volt, nyilván ő nem fog rajtprogramozni, de ahogy te felfújtad rajtprogrammal, ez vad volt. Én tudom, hogy bírja, úgyhogy nem megy tőle tönkre, azért gondoltam, hogy hát akkor hagyd szóljon. Fölkapcsolta az ő is. Igen. Ja, meg azon röhögtünk, neki is 81, neked is annyi volt, hogy az FJ a második körés átmenés volt 89, ezzel 81 a rajt. Ezzel röhögtünk már nálad is. Igen, de akkor gyakorlatilag az elért sebesség az ugyanaz volt mindkettőtöknél. Van benne akarat. Van, és 114-jel mentél át az első kör, tehát a gyors részen. Azért az meg ugye abszolút értékben is nézve, jó. az nagyon elő van. Igen. És figyelj, látod, hogy hol van hangja. Abszolút, nagyon szexi. Ez megint egy olyan adás, hogy nem gondolná az ember, hogy menő jó adást lehet csinálni ilyen autókból, és de rohadtul. Én gondoltam.
Picit gondolkodott a kigyorsításnál. És ugyanúgy 114-nek is. De igen, várta egy kicsit a kigyorsításnál, te kiúsztattad 4 kerékkel. Pedig rá lehet adni, mert annyira szépen dolgozik az összkerékhajtás. Először azt hiszed, hogy az orrát tolja, de hogyha ráadod a nagyobb gázt, akkor meg fog jönni a hátulja is, úgyhogy egy picit el kell hinni, és akkor szépen fordul. De nem túl sok, tehát nem kell belekorrigálni, csak szépen annyit tesz hozzá. Ez is ugye az összkerékhajtás kifinomultsága. Tehát, hogy na mindegy, nem akarom tovább magasztalni, mert elfogultsággal fognak meggyanúsítani. De ami jó, az jó. Most 48-700-nál lehetsz elfogulni. Azt akarom, hogy most ami jó, az jó. Most mit titkoljuk? Hőmérés első kör 49,220. Összidő 1 perc 32,832. Viszont a második kör az övé, mert csak 4 marad a végére. Aha. Tehát az elsőn kap 5-öt és valamennyit visszahoz. Csak a második körben már lehet, hogy addigra neki is, nem volt a melegítés, addigra egy kicsit beleszokott. Megérezte. Igen. És ezt otthon simán eladott, hogy családi autó. Persze. Az a durva. Hogy? Csak az a nehéz, pont azt beszéltük Janival, hogy alapvetően ugye arra van, hogy anyu elvigye a gyereket az óvodába, tehát nehéz elvenni tőle. Igen. Végül is tudja. Nem magadnak veszed, hanem anyunak, csak néha el kell venni, hogy ma én megyek vele. Elviszem a gyereket. Menj el te a kabrióval. Igen. Ma én megyek ezzel, jó? A Boxsterra. De drágám, tegnap tankoltam, hogy kifogyott testére, én nem tudom. Ez az óvoda? De messze volt. János, 5 kaptál az első körön, viszont a második kör már minimálisan a tiéd, mert hoztál vissza, látszik, hogy szoktad meg az autót. Gyönyörű volt, ugyanúgy rajtprogram, ugyanazok az eredmények, 81 és 114. Élmény? Be volt kapcsolva az ESP. Belefog. Micsoda disznóság. Igen. Hogy képzel? Nem tudom, hogy nem kapcsolta ki rendesen. Azzal próbáltam bűvészkedni menet közben bekapcsolni, de itt van lenne kapcsoló, és így nézegettem, tudod, hogy ne nyúljak. De hát így is egyébként, ha rájössz, akkor nem kell így. Tehát lehet vele úgy menni, hogy nem hatasson bele. Akkor valószínűleg ezért láthattuk azt, hogy kicsit vártál a kigyorsítással az új köle, itt a nem én vártam, ő várt. Ja, hát erre gondoltam, igen, mert ugye Csabi ki tudta. Igen. Úgyhogy ennyi volt vele, de utána, hogy ráéreztem, hogy meddig szabad elmenni, onnantól kezdve jó volt. Mert valamennyit hagyott csúszni, csak utána így nagyon megtorpan. Ez főleg ott a kifordulásra volt elsőre furcsa. De tényleg ez a gumi ugye nem erre való, biztos nagyon jó utcán, de itt egy kicsit olyan mászkál az egész autó, és az érződik, hogy egy kicsit nagyobb tapadás lenne, jobban összeállna az egyensúlya az autónak. De ettől függetlenül nagyon jól megy, nagyon jól el lehet vele indulni, meg tényleg nagyon jól megáll, ami szerintem ezeknél nem mindig van így, egy ilyen SUV-nál. Meg úgy az egész nagyon egyben van, tehát ez, hogy semmi nem recseg, semmi nem, hanem ez így ilyen magától értetődően. Ez olyan, mintha vadi úgy lenne. Igen, tehát hogy brutális a gép. Ennyi dicséretet régen kaptak autók szerintem az adásban, gondolom az adás után mindkettőre majd ráalkuszunk. Jövő héten is tartsatok velünk, előre elmondhatom egyébként, hogy a Volkswagen rajongóknak lesz jövő héten jó a hétvégéjük, illetve a vasárnapjuk, mert Volkswagen termékek jönnek. Addig keressetek bennünket Instán, Facebookon, YouTube-on, tartsatok jövő héten is majd velünk. Sziasztok! Ne édd be kevesebbel, használd te is azt, amit Bútor Róbert. Kérd az olajcserét szerelőttől Eneosszal. Digitális tartalomszolgáltatás az Xperion-tól. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Professzionális küzdősport és fitness felszerelések a BP Fight-tól. Sütőipari gépek forgalmazása és szervizelése a ProGape Goldex Kft-től. Ülj be te is versenyzőink mellé, és éld át a száguldás különleges élményét a Hungaroringen. Jelentkezz a Phoenix Motorsport elérhetőségein!